Mindenekelőtt tisztázzunk le pár alapkérdést, amik a videó kereteit fektetik le. A Magyar Állami Vasútnak égető szüksége van jó állapotú, nagy teljesítményű mozdonyokra? Igen. Az Astrid valóban ocsmányul néz ki? Na. Jelenleg van más választási lehetőségünk, mint kibérelni a francia gépeket? Nincs. Ilyen keretek között észszerű döntés járatni őket addig, amíg remélhetőleg egyszer a költségvetés megengedi a 115 darab Siemens mozdony beszerzését? Igen. Szálljunk a földre. Egyelőre ott tartunk, hogy tagadhatatlanul vannak még az országban egymotoros körtüzes szilik. Első körben ezeket kellene kiváltani. Pont itt van egy a hátam mögött. Első körben ezeket kellene kiváltani, hogy a maradék csökkenő létszámú V43-asra több karbantartás és figyelem juthasson, hiszen napjainkban is ezek az 50 éves átlag életkorú mozdonyok adják a hazai villanymondatás gerincét. Amivel nem is lenne baj abban az esetben, ha a mozdonyok teljesítménye pont a legfelső tartományban nem lenne lekorlátozva. Hogy miért vannak korlátozva? Azért, ugyanis minél nagyobb feszültség fut a vontatómotorokban, annál nagyobb eséllyel lesz az körtüzes. Így a motorfeszültség korlátozása valójában a motor élettartamát védi, ám ez gyakran már a menetrendre is kihatással lehet. Napjainkban, ha egy V43-as már 1200 voltot, azaz a vonalfeszültségtől függően nagyjából 24 fokozatot bír, az már jónak számít. Számoljunk utána. A teljesítmény így könnyedén az ószori, azaz feszültségszorozva áramerősség képlettel megkapható, ami 1200 volton 1500 pillanatnyi amperértékkel számolva 2200 kW helyett már is csak 1800 kW-ot tesz ki. Mindez persze akkor, ha a mozdonyvezető kihasznál minden mozdony nyújtotta lehetőséget és a túláramvédelem határán táncol. Minél több a fokozat, annál később kell söntölni, így pont a 20 feletti fokozatok aranyat érnek. ...60 éve is volt körtűz, de ha előjött, egyből vitték a motort takarítani, majd pár hét tehervonat következett, és ha rendben üzemelt a gép, mehetett vissza a személyszállításba. És hogy mi van napjainkban? Utasítás szerint az adott vontatómotort 2 körtűz után selejtezni kell, így a mozdony alapból sem maximális teljesítménye a felére csökken, ami tetemes késést okoz. Javításra pedig heteket kell várni, addig pedig, mivel a gépet nem lehet pótolni, kevésbé jelentős forgalmú személyvonatokon járatják, ahol az egy motor nem okoznak késést. És hogy mindezt miért magyaráztam el? Azért, hogy mindenki, aki a bérléshez negatívan áll, fel tudja fogni annak a súlyát, hogy ez a 15+12 mozdony mekkora lehetőséget nyújt a Magyar Vasút számára. Egy mentővet. Természetesen 115 darab új Siemens mozdony lenne a megoldás, de azt jelenleg a költségvetés nem engedi, és a helyzet azonnali beavatkozást igényel. Egyelőre nem kell nyugati színvonalban gondolkozni. Attól még nagyon messze vagyunk. Az alapszolgáltatást kell a mélyből felhúzni, az 50 éves átlagéletkorú sziliket a múzeumba küldeni, a lassú jeleket pedig gyökerestől kiírtani, hogy az országos csatlakozási rendszerhez kialakított menetrendet be lehessen tartani. Szegediként napi szinten utazok a Napfény Intercityken, ahol az alap Forda szerinti 3 Trax helyett újabban egyet adnak ki. De kijelenthető az is, hogyha egy mozdonyvezető finom gyorsulásokkal és fékezésekkel bekapcsolt AFB-vel vezet, akkor a menetrend még a Bombardier 5600 kW-os mozdonyával is tarthatatlan. De ez persze országos hálózatra kivetíthető. Mi a véleményem tehát az Alstom Astrid mozdonyok bérléséről? Egy szükséges lépés, amely nagyban hozzájárulhat a legrosszabb állapotú szilik kiváltásához, a menetrend pontosabb betartásához és a színvonal emeléséhez. Igen, ugyanis ezek a mozdonyok, ha karban vannak tartva, a világból is kimennek.
Jó, mondjuk ez elmondható egyébként mindegyik mozdonyra. Az elmúlt hetekben lehetőségem volt bemenni a komáromi Akiem telepre, és bevallom, megtetszett az Astrid, nem a formája. Mozdonyvezetői szempontból minden kézre áll, semmiért nem kell nyújtózni. Igen, a megszokott jobboldali vezetőasztal helyett a bal oldalon foglal helyet a pult, de mint minden idővel ez is megszokható. Az ülések kényelmi szintje pazar, és a hokedli helyett az anyóson is minőségi ülés foglal helyet a falra szerelve. A fékezőszelep ugyanolyan időfüggő, mint egy magas pályaszámos csíkos vezérlőn, vagy egy remote csörgőn. A vonatbefolyásolásért Mirel felel, amely paramétereiben szinte megegyezik az EVM 120-szal. Csak tudni kell D1 tesztet csinálni, ami nem egy nagy ördöngőség. A tükrök helyett újonnan beépített kamerarendszer segíti a mozdonyvezető munkáját. A típus villamos fékezésre is alkalmas, amelyből a megtermelt energiát visszatermeli a hálózatba. Igen, a menetszabályzó kormány egy furcsa teremtmény, de a klasszik csörgőn is szeretjük, nem? Található továbbá egy 4 állású menetszabályzó üzemmódválasztókar, melynek állásai a fékezés, kifutás, gyorsítás és az úgynevezett tempomat, mely az AFB francia megfelelőjeként funkcionál. A kormány alatt bal oldalt egy 3 állású teljesítményszabályzókar találunk, amellyel a mozdony ereje ízlés szerint hanyadolható. A rendelkezésre álló 5600 kW, azaz majd 7500 lóerő teljesítménnyel pont egy Trax erejét kapjuk, amivel egy 9-10 kocsis szegedi IC sem szabhat akadályt. Igen, ez egy célzás volt. Különbség a Bombardier mozdonyával szemben, hogy míg a Trax 82, az Astrid 90 tonna, így az jobb tapadást eredményez. A Trax indító vonóereje 300, míg az Alstom mozdonyái 320 kN. Az Astrid továbbá szinkronüzemre nem alkalmas, bár erre Traxoknál is csak szökőévente van lehetőség, már ha a mozdonyvezető él vele. Bár a Trax alkalmas a 15 kV alatti üzemre, ezzel hónapok óta semmire nem megyünk, hiszen az osztrákok már megkövetelik az Ostbahnon belépő mozdonyokon az ETCS kiépítettségét, és bár a Traxokon az ETCS szekrénye fent van, azok mind üresek. Így ez semmivel nem tud többet, mint a francia társa, hiszen az a 25 kV-os üzem mellett képes az 1500 és 3000 voltos egyenfeszültségekre is. Így akár az Astrid egy Metropolitan EC-t is elvihetne, persze erre engedélyei nincsenek. Az Astrid típusból összesen 60 darabot gyártottak le, 1996 és 2002 között, két 30 darabos szériában. Az első széria tagjait 1998 és 2001 között vette állományba az SNCF, majd 2010. július 12-én vásárolta meg őket a mostani tulajdonos, az Akiem. Érdekesség, hogy a 490-es szám mögötti pályaszám nem az eredeti gyártási számuk, így például a 004-es, a valamikori 001-es, míg a mostani 010-es, a valamikori 028-as. Adódhat a kérdés, hogy a bérlés miért csak 15+12 mozdonyról szól. A válasz egyszerű. Nincs több. Valójában a maradék 3 mozdonyt a franciák donorként felhasználták, vagy szétvágták. A mozdonyok tervezési sebessége bár 220 km/h, engedélyezett legnagyobb sebességük csak 200 km/h. Magyarországon persze csak 120-szal fognak közlekedni, hiszen tervek szerint a Szilik kiváltására érkeznek, így felhasználási területük jó eséllyel a napfény Intercity járatok lesznek. A Tokaj, Nyírség és Hernád-Zemplén IC-ken már így is zömmel csak Taurusok, Traxok és Gigantok járnak, valamint típusismeret szerzés céljából is egyszerűbb lenne csak a 140-es vonal menti vezéreket levizsgáztatni. És hogy miért nem mecsek IC? A válasz egyszerű. A Cirmossal és Traxsal szemben ZWS rendszerű távvezérlés hiánya. Összegezve tehát, az Astrid bérlés egy jelen helyzetben indokolt, megfelelő ideiglenes lépése lehet a MÁV-Start szolgáltatás fejlesztésének. 15 vagy akár 27 mozdony bérlésével az Akiem gépek előtti 25+10 nagy teljesítményű mozdony száma több mint duplázható, 77-re növelhető lenne, így elérhető céllá válna a V43-as mozdonyok sarokba szorítása, ezzel a késések magasfokú csökkentése. Ehhez persze lassú jelírtásra is szükség lesz, de ez nem egy megugorhatatlan történet.
Mindez akarat és rengeteg pénz kérdése. Az EIB hitel erre megoldást jelenthet. A videóban elhangzottak tervezetek. Ahhoz, hogy ezek megvalósuljanak, rengeteg tényezőnek teljesülnie kell. Kívánom, hogy sikerüljön az Astrid bérlés, ezek észszerű elhelyezése, és mindaz, melyet az új MÁV vezérigazgató, Hegyi Zsolt mondott. Ezzel búcsúzom tőletek. Ha tetszett, amit láttál, és szeretnél még hasonlót látni, kommentelj, lájkolj, iratkozz fel, kövess be Instagramon, és találkozzunk egy következő videóban. Én Ádám voltam. Sziasztok!